Az 1952 méter magas Olimbosz Ciprus legmagasabb hegycsúcsa, melyen a brit királyi légierő katonai radarjai üzemelnek. Itt található Európa legdélebbibb sípályája is. Sajnos a hegy csúcsát nem lehet megközelíteni, vagyis meg lehet, csak úgy jársz, mint én, akit fegyveres katonák kértek meg rendkívül kedvesen, hogy a lehető leghamarabb távozzak. Miután lekocsikáztunk egy völgyben lévő faluba, beültünk egy étterembe, ahol hatalmas adag gyrosz szolgáltak fel, ami ráadásul nagyon finom is volt. Ellátogattunk ismét a sziget török felére, ezúttal autóval mentünk egy egész napra, és többek között megnéztük a Kantarai várat, melyhez egy elég szerpentines és kalandos út vezetett. A Kantarai várat a bizánciak emelték a Ciprust érő arab támadások idején a 10. század körül. A várból az egész Karpaszfélsziget északi és déli partja is belátható. A várat 1525-ben hagyták el, azóta nem használták, így most belépőjeggyel látogatható a vár. A 8 nap alatt nagyon megtetszett Ciprus, és remélem, hogy egyszer majd még visszamegyek oda. Ezután visszaérkeztünk Észtországba, ahol változatlanul hideg volt, és néhány cserediákkal együtt kitaláltuk, hogy elmegyünk egy tóhoz, ami éppen az ott jártunkkor be volt fagyva. A Pühajárv egy tó, mely egy nemzeti park közepén található Ötepától délre. Igaz félve, de rámerészkedtünk a jégre, így át tudtunk sétálni a tavon, habár néha hatalmasakat recsent a jég alattunk, de szerencsére elég vastag volt, hogy ne szakadjon be.
Mivel senki sem volt ott rajtunk kívül, ezért távolról láthatunk néhány nyűzet átszaladni a tó jegén. Beltéri kikapcsolódás gyanánt pedig elmentünk a cserediákokkal bowlingozni. Ta piilub aknast sisse ja astub minu tuppa, mis plaanis on, ei tea. Siis ulatab ta käe mul ja mööda taga hoove mind enda järel veab. Ümberringi kõik on uus, kõik on uus. Jääb selja taha maha, kuid sust lahti ma ei saa. See on meie. I will show you the Estonian Parliament and we'll talk a bit about the Estonian political system. And if you have any questions, then you can freely interrupt me and ask your questions. Please feel free to do so. A néni helyett pedig én mesélek most róla. A Riigikogu, vagyis Észtország parlamentje az első függetlenedés után alakult meg 1919 tavaszán. A parlament az egykamarás, tehát csak egy képviselői testülete van. 101 szék van a parlamentben, ez csak összehasonlításképpen Magyarország parlamentjében 438 szék van, tehát sokkal kisebb. A képviselőket 4 évente választják demokratikusan, az elnököket pedig 5 évente választják közvetetten, és egy elnök maximum 2 ciklus idejére, azaz 10 évre maradhat a posztján. Hoiab endast talve, oled sõdur aina, püsima pead valvel. Tere luuletaja, saade raamattrükki, spordimehed hommikuil teevad 10 kükki. Kuule rock'n'rolli, nüüd on õige aeg, tõsta üles käed ja kaelast rebi krae. Võta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja, jõuab elada. Ava silmad, mõtle peaga, küll sa näed, leiad rõõmu elus olemise pääst. Seljalilli tiivad, kõhulisa magad siis, luurejatel tihti võib olla saba taga. Ezután pedig elmentünk a cserediákokkal is a Tallinni tévétornyot megnézni. Võta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja, jõuab elada. Ava silmad, mõtle peaga, küll sa näed, leiad rõõmu elus olemise pääst. Võta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja, jõuab elada. Ava silmad, mõtle peaga, küll sa näed.
A tüntetéseket kimondottan nem szeretem, viszont kíváncsi voltam, hogy milyen Észtországban egy tüntetés, de sajnos ugyanolyan, mint minden másik országban, oda mennek az emberek, kicsit hőbörögnek, és aztán néhány óra múlva hazamennek, úgyhogy annyira nem volt érdekes, viszont legalább egy ilyet is kipipálhatok a bakancslistámról. Lepidun itt käima, sa rütmi kuula, tahan teile öelda, tantsun kui tuuro, nobedalt end pööra, lugu algas äsja, tule nüüd ja mässa, tantsun kui tuuro, lepidun itt käima, sa rütmi kuula, tahan teile öelda, tantsun kui tuuro, nobedalt end pööra, lugu algas äsja, tule nüüd ja mässa, tantsun kui tuuro. Kipseldes joovad lahtised loomad, kes on lastud meile veeri, loe väikese on näinud ja nüüd rahulikult istuda ei suuda keegi. Többször említettem, hogy voltak mindenféle gondok a csereévem során, és ezekről direkt nem akartam beszélni, főként azért, hogy senkit, illetve semmit se tüntessek fel rossz színben. Viszont márciusban kaptam egy levelet a YFU-tól, pontosan emiatt a problémák miatt, úgyhogy úgy gondoltam, hogy kicsit mesélek róluk, hogy teljes képet adjak erről a cserediákságról. Az egyik ilyen személyes problémám a beilleszkedés volt, ugyanis mind az iskolában, mind a cserediákok között kicsit kitűntem a tömegből. Az iskolában azért, mert az összes osztálytársam nagyjából lány volt, és csak néhány fiú volt, akikkel valamiért egyszerűen nem lehetett emberi viszonyt kialakítani, illetve bármilyen társas kapcsolatot. Másrészt a cserediákok körében pedig azért, mert egyedül is jöttem Magyarországról, illetve mentem Észtországba. Másrészt pedig a többiek fiatalabbak voltak nálam 1-2 évvel, és sajnos látszódott ez a korbeli eltérés, úgyhogy ez kicsit megnehezítette nekem azt, hogy be tudjak illeszkedni a többiek közé megfelelően. Persze sikerült valamennyire, de 100%-osan azért nem mondanám. A fogadószüleimmel is voltak problémáim, és emiatt kaptam a YFU-tól levelet is, ugyanis ebben a levélben azt írták le, hogy nem veszek részt rendesen a családi életben, és nem vagyok ott a mindennapokban rendesen, és mindig csak a szobámban tartózkodom, ami igaz volt, és ez amiatt volt, mert ők idősebbek voltak nálam sokkal, mint néhány felvételen látszódott. Kicsit hidegek voltak, nem voltak ennyire nyitottak, mint én lettem volna, hogyha ők is azok lettek volna. Valamint voltak ilyen furcsaságaik, amikkel nem tudtam mit kezdeni. Mint említettem, nekem volt saját szobám a csereévem alatt, sok másik cserediákkal ellentétben, és a fogadóanyukám rendszerint bejött kopogás nélkül, és nem azért, mint hogyha valami titkolni akartam volna, vagy dugdosni, de engem ez nagyon zavart, mert megszoktam, hogyha valahol bent vagyok, egy szobában egyedül, akkor kopogással jönnek be az emberek, és nem csak rátörik az emberre az ajtót, úgyhogy ez kimondottan zavart. Illetve, ami még nagyon zavart, ez apróság, tényleg csak az a baj, hogy sok apróságból állt össze ez a sok probléma, az pedig az volt, hogy amikor elmentünk Ciprusra, akkor GPS alapján tájékozottunk kocsival, és egyszerűen valahogy a fogadószüleim mindig tök más irányba mentek, mint amerre a GPS mondta, és mindig eltévedtünk, és aztán ebből mindig veszekedés tört ki kettőjük között, úgyhogy valahogy ez a feszültség ez nekem annyira nem tetszett, és ebből sokszor tele volt a hócipőm vele. Valamint még a fogadószüleim kicsit erőltették néha a nyelvet is, hogy miért nem beszélek észtül, és miért csak angolul, de egyszerűen valahogy nem jött rám a beszélhetnék észtül, hiszen ők tudtak angolul, én is tudtam angolul, és igazából nekem az volt a célom, hogy megtanuljak jól angolul. Az már csak egy plusz lett volna, hogyha észtül is folyékonyan megtanulok, de nekem az angol volt a cél, mert azt sem tudtam előtte, úgyhogy ebből voltak néha problémák. Volt olyan, amikor a fogadóanyukám észtül osztott ki, úgyhogy néha így meg voltam illetődve, hogy mi van. A fogadószüleim semmit nem csináltak nagyjából, elmentek reggel dolgozni, délután hazajöttek, néha ettek, és nem volt semmilyen szociális életük, amit én kicsit furcsálottam,
Úgyhogy emiatt volt furcsa számomra ez a levél, hogy most azt kellene csinálnom, hogy a nappaliban tévézek velük, vagy nem is tudom igazából pontosan. Úgyhogy eléggé meglepett, mikor megkaptam ezt a levelet, és sajnos úgy éreztem, és most is úgy érzem, hogy a YFU-nak ebben a szituációban nem volt igaza. Úgyhogy minden esetre megkaptam ezt a levelet, és utána semmi sem változott, de nem kaptam több levelet. Illetve még az, amit nagyon furcsálottam, az az otthoni kajaválaszték volt, mert általában nem főztek, az észtek legtöbbször nem főznek, és kész ételt vesznek, úgyhogy nekem is nagyjából 3 vagy 4 féle ételt vettek, és azt nem értettem például, hogy amikor mondtam, hogy egy étel ízlik, amit vettek a boltban csomagolva, a fogadó anyukám egyáltalán nem főzött, illetve maximum heti egyszer, úgyhogy én ezt nagyon furcsálottam, és nem tudtam ezzel mit kezdeni. És az a baj, hogy nekik ez teljesen normális volt, és nem is akartam megváltoztatni, tehát nem akartam azt mondani, hogy figyelj, bocsi, de most ez nem kérem. Nüüd mul aeg on teile asuda, ole hea, lase lahti käest, nagu raamat ilma lõputa, tunnen end, kui siia jään, tean sul haiget teen ja... Amikor jelentkeztem cserediáknak, akkor ki kellett tölteni egy rublikát, hogy miket szeretnék megcsinálni a csereévem során, és én beleírtam, hogy meg szeretném nézni Észtországban, észnyelven az észt Mamma Miát színházban, és a fogadószüleim jóvoltából sikerült is jegyet szerezni a Tartui, ami Észtország második legnagyobb városa, a Tartui színházba az előadásra, és mivel egy ilyen előadáson nem lehet videózni, ezért sajnos nem tudtam készíteni felvételeket, de ennek ellenére tudok mutatni egy részletet belőle. Ema, kas sa arvad, et ma vean sind alt? Millega? No sellega, et ma abiellun. Sofikene, miks sa nii arvad? Kõik ju räägivad, et su ema on nii lahe, et pidas äri ja kasvatas lapse üles ja seda kõiki üksinda. Sofi, mul ei olnud ju mingit valikut. Ma ei saanud ju üksikemana koju tagasi minna. Mis pärast? No, minu ema ütles must lahti. Mis asja ma ei teadnud? Ja jumal tänatud, et nii läks. Ma olen igal juhul parema meelega siin, kui mingis vanas hallis vihmases elamurajoonis. Vaata nüüd ennast. Silmad täis minu ees sööb ta hommikeid. Voolunes veel istun samas languspäiv. Siis kui ta kaob, näib see kõik mulle hoopis teine. Näib, et mingi süü mu sisse jäi. Miks luhta läksid kõik me seiklusplaanid? Täis rännusoove kord meil oli peas. Ja täitus mõni neist, kuid rohkem luhtus. Ja miks siis ma ei tea. Libisedes käest mul kogu aeg ma iga hetkel ülda soovin. Ja aina proovin, libisedes käest mul kogu aeg. Kas ma üldse tean, mis on ta peas, kui juba näib ta ligi mulle. Siis kasvab jälle, libisedes käest mul kogu aeg.